Sziasztok, Köszönöm vagyok, és ez itt a Vampyr 5. része. Az előző részben hát szintén melléküldiztem. Megcsináltam mindent, ami így úgymond kell az első lefekvés előtt. Egy csomót nyomoztam, ugye, úgyhogy azzal konkrétan meg is vagyok teljesen így az első éjszakával. Tehát szerintem Jonathan az első alvás előtt, ha nem 150 órát mozgott, akkor 1 órát se. Eddig úgy kell, hogy mondjam, ő a legszívósabb karakter, aki ennyire bírja a sétálgatást. Most 5830 TP. Mennyivel kezdtem, arra nem emlékszek, de szerintem olyan 500 körül. És akkor el kell osztani a képességeket. Hát én nem mondom vagyok, hogy ugye én agresszív leszek, tehát én most ugye a rossz oldalt választom. Rossz oldalnak azt olvastam, hogy érdemes inkább a fenti részből válogatni. Na és akkor esetleg beszéljünk mondjuk Cadogan Bates-el, ugye ő az, akit egyszer megmentettünk itt a közelben, Whitechapel-be. Jaj, nehogy adja már jutalmat. I'm not here for a bounty. I'm a doctor. Dr. Reed from the Pembroke. A doctor? In Whitechapel? What an opportunity. My name's Bates. Cadogan Bates. It doesn't matter what your name is! Do you require assistance, Mr. Bates? Not me, but your skills could help a lot of people around here. That would help my business, because I say, a live tenant's a paying tenant. Hát, te mondod. I'm looking for Dorothy Crane. She's a nurse. What can you tell me about her? Dorothy Crane, bless her soul. I really should thank her someday. Has she treated you? No. When I need a checkup, I'd go to a bloody doctor, not some back alley clinic full of sick foreigners. Hát ha van pénzed, magánorvoshoz. You seem to have recovered well since your attack. Do you ever think about what happened to you? Not much. It was a fucking nightmare. Savages, absolute bloody savages. Their appearance. Jesus. Made me want to puke. You'd better not come back here. I won't be around next time to save you. I want to know everything about the recent violence, Cadogan. And I want the truth. Well, rent may be a bit high, and yeah, I've had to evict a few people. But that's business, isn't it? Üzlet. Mi? Neki minden üzlet, tehát hogyha megfekteti az asszonyt, hogy nincs pénze, az neki mit számít? I fucking hate you so fucking much! You're a fucking useless piece of shit! Szerintem mondom ezt. Mert ugye nem szívesen csinálom, de néha be kell nyomni ugye a karaktereknek, hogy nyomokat találjunk, úgyhogy legyen ez. I don't believe even you deserve such a cruel fate, though you have tested my patience beyond its limit. Glad to hear. Nice to know there's another civilized individual in these parts. Not like those bloody savages. Ennyi? Hát nyomot nem adott. It's unusual to see someone so happy around here, especially considering the current situation. Why should I be sad now? There've always been wars, disease, tragedy. There always will be. That's an unusual way of seeing things in these trying times. I don't see why I should shed a tear for another man's woes. I'm healthy and I intend to stay so. Ez csak magával törődik. Csak magával számít, semmi más. What is your business exactly? I offer fair lodgings for a modest price to the poor and weary of Whitechapel. I see. And what about those who cannot pay? Well, deals can be done, if you know what I mean. Money's not the only currency. After all, I'm not immune to a pretty face. De szerintem még amúgy a férfiakkal is összeáll, lehet, hogy biszex.
legszívesebben amúgy ezt mondanám, de... I don't approve of your actions, but I know very little about this borough other than its reputation. There are always necessary evils. A necessary evil. Was one way to think about it. Knew you had more smarts than all these immigrants. Migráns? Hát nem adott volna, pedig megmondtam volna magamét inkább. What help could I possibly be to your business? That's simple. I already get good money from all those fleeing the war. Can you imagine what they'd be willing to pay if I could offer medical assistance too? Mr. Bates, do not make me regret saving your life in this quarantine zone. I understand, Dr. Reed, you're from a good family. Don't want to get your hands dirty. That's fine. I'll be happy to act as your middleman. I've no interest in money. Perhaps one night I will visit you and take what I require. If that should happen, there will be no need for a middleman. So it's a no then. That's too bad. The Reed tonic could have really helped people, you know, save lives. Isn't that what you do? I mean, people buy that Swamborough shit. Hát ahogy hánynék tőle, meg még azt akarja, hogy dolgozzak neki, persze. Tell me, what's your honest opinion of the increasing violence in London? People are just beginning to discover what we've always known. This city's rotten to the core. They just took their bloody time to wake up and notice it. What do you mean? People are acting like the violence is news. But it's always been savage down here. It just bubbles to the surface every now and again. Mégis... I'm looking... Dorothy? Tell me truthfully, why are you so thankful? By keeping my tenants alive, she's making me a rich man. Every month they live, it's more coin and... Tehát Dorothy nővér az életbe tartja a betegét. Konkrétan ő dolgozik neki. Goodbye. Micsoda üzleti partnerek ezek. Mocskos szemétláda. Alig várom, hogy megöljél a köcsém, azt én tudod? Igen, neked beszélek és hiába kopogtatsz. Most csinálok egy nyomozást. Ah, there it is. Ez lokkodja a gyógyszert. Harmonil for severe anxiety and nervous disposition. Thanks for nothing, old fart. I'll get a good price for your precious pills. Ez a Albert Palmer, Benjamin Palmer ugye a faterja, azt lokkodja a faterjától a gyógyszert. Milyen szoros apa-fia barátság azért, nem? Nagy úgy kell ide bejönni. Majd valami amúgy? Nem, csak shilling. Hát ide be kell ereszkedni. Itt van egy ilyen terasz, ide fel kell jönni és oda be kell ugrani. Ennyi. Hát amúgy itt nem tudnánk bemenni. Sajnos ez zárva van. Cannot enter. I'm not your boy, alright? Why did you try to steal your father's medication? Why shouldn't I? What has he ever done to earn my respect? Your father seems to hold quite a grudge against you. Man's a walking gym bottle. I ain't seen him sober since he got back from the war. But the gun, now that is a surprise. It is clear that you have a somewhat contentious relationship with your father. Oh, really? Nothing clever to say? He's an alcoholic. That must make life difficult. Oh, no, it's perfectly fine. No money, no home, no friends to lend a hand. My father should have died in France. Tű. Lehet az kemény még. Mondja, jó, bár meghalt volna. Change you. I have seen many men who have lost their wits on the battlefield. I'm not going to lose any more time with that drunken arse. Me? I prefer to take my chances with the wet boot boys. Na, csatlakozik a lucskos csizmájukhoz. Why do you want to join a gang, Albert? I'm not going to spend the rest of my life sneaking under bridges. I understand that living in poverty may be a doorway to a life of crime. But you are still young enough to turn back. I'm not a child anymore. I'm old enough to do what needs to be done.
Legyen ez mondjuk. Crime may seem easy. A quick way to riches, but it's a quicker way to the end of a road. My world may be small, Mr. Fancy Pants, but at least here I'm king. Mr. Menü Nazi. Admit it. You stole the drugs to prove yourself to the gang. Of course I did. The wet boot boy's got it sorted. Territory, respect, money. They'll take me in now. Really? Are you sure about that? I don't see them. I was supposed to meet one of their boys to prove I'm not a loser. Maybe something happened. Hát akkor te döntésed, csatlakozzál nyugodtan. Ja, úgy akartam mondani, hogy a képességből úgy én főleg a staminára raktam. Több energiám legyen, meg több életem, meg nagyobb sebzésem legyen. Konkrétan a passzívokra raktam főleg, meg kiraktam egy vérpajzsot is, ilyen képességnek. Majd egy boss fightnál megmutatom, hogy és milyen, de amúgy ilyen sebzés, tudom, ilyen pajzs szerűség. És akkor most el is kéne mondani a foteljának, hogy a drága fia az mit tervez, hogyha megtalálnám. Hol van az a csöves kukás? Alkoholista. Majd még ide jön, azt akarom mondani, hogy ugye én azt tervezem, hogy minden egyes NPC-t megölök majd. De ahhoz, hogy megöljük és jó XP is legyen, ugye a hipnózis szinttel megfelelően, tehát hogy egy szintűen kell lenni. Tehát most például Harry Peterson meg tudnám ölni, de mondjuk nem szívesen tenném meg szegény srácot, egyedül ő itt Whitechapel-ben a legrendesebb, tehát max őt hagyom utoljára. Értek áll lenne. A többi az nyugodtan mehet, de például itt van Cadogan Bates. Ugye itt már meg tudnám ölni, mert most ezzel, hogy beszélgettem vele, kiderültek a nyomai. De mert meg fogom ölni, de elsően meg kell gyújtani. Volt neki egy megfázása, és adtam neki egy megfázás elleni gyógyszert. És azért fontos, hogy akiket meg akarunk ölni, hogy gyógyítsuk meg, mert úgy több XP fog járni érte. Tehát tegyük fel, mondjuk betegen jár érte, hogy 500, meggyógyítva meg mondjuk 1000. Nem mindegy azért. Tehát adottam neki a gyógyszert, csak annyi, hogy erre kell várni egy napot, hogy hasson. Tehát, hogyha haszok egyet, azután már nyugodtan megöltem, mert ez a behajtó, kicsinyiskedő, faszfej, finoman fogalmazva, nem fog hiányozni senkinek. Senkinek se fog feltűnni. Max Dorothy Crane-nek, de szerintem neki se. Did you know of your son's plans to join the Wet Boot Boys gang? Barely survived the war, just to come back and see my wife die of the flu, and my son turn into a petty thug. De legyen ez. Protect your son, Benjamin. Don't you see? Whatever your quarrels, his salvation could be yours. According to him, everything's my fault, with nothing left to say or to save. Nem is járt érte semmi. Your suspicions concerning Albert were legitimate, but were you sure he was guilty when you shot him? Tell me the truth, Benjamin. No, I wasn't. I just went mad without realizing what I was doing. My God. I almost shot him. You had better speak to Albert. You need to clear the air. He has to understand what you endured, and you must listen to him talk about his pain. I'm afraid it's too late. I pointed a gun at him for the sake of a few pills. Ezek nem akarnak megbeszélni semmit. El vannak úgy egymástól távol. A gun? Az kész. Jó kis apa-fia barátság tényleg. Azt kell mondja, hogy nem lesz kár értetek se. Mert mindkettő faszfej. Igen, és nagyon fontos, ezt elfelejtettem mondani, de vagy már mondtam, nem tudom. Nem mindegy, hogy hol alszunk. Tehát az első alvásomat, ugye, hogy megcsináltam, ezt a Whitechapel-be csináltam meg ott a rejtek helyen. De a szörnyek, tehát minden reszetelődik. Mondjuk eljöttem ide a dokkóba, és
ölgettem, tehát leöltem ugyanazokat a dolgokat, összetejöttek, de ilyen 3-4 szinten maradtak. Ami fontos tényleg, hogyha alszunk egy kerületen, akkor azok az NPC-k fognak resetelni. Tehát ugye azért is tudtam beszélni ezzel a Kadogon Bates-szel, vagy ki a fasszal, kalapos genyóval, hogy mert ott aludtam. De itt a kórházban meg ugye nem resetelődtek az NPC-k, tehát nem tudok olyan dolgokat csinálni. Most azért is jöttem ide, hogy akkor itt is aludjak egyet. Egyáltalán nem mindegy, hogy hol alszunk, ezt vegyük figyelembe. Úgyhogy szerintem én nyomok is egy alvást. Ja, úgy igen, mint mondtam, hogy fontos meggyújtani az NPC-ket, hát ezt itt az asztalnál ki kell craftolni magunknak, hogy hogyan. Én azt tudom mondani, hogy megyünk meg minden dolgot a kereskedőktől, minden nyersanyagot, és így egy pihenés után amúgy resetelődnek a kereskedők, tehát alszunk egyet, megvesszük a cuccokat, alszunk még egyet, megvesszük a cuccokat, és akkor így lehet farmolni szépen, aludni meg ugye bármelyik lehet. Csak minél többet alszunk, annál betegek lesznek mondjuk az NPC-k is, talán akkor egyre több beteg lesz, egyre talán nehezebben lehet meggyógyítani őket, egyre több nyersanyag kell, tehát stb. Úgyhogy ja, hát a napok telnek. A következő éjszaka. Az éjszakai cselekményei következményei jóíthatnak, hogy leronthatják a keret egészség állapotát. Akár a betegségek terjedése is csökkenhet. Minél több életet veszel el, annál több beteg lesz a keretben. Ha a kerület egészségi állapota a kritikus szinten esik, akkor ki fog törni a káosz. Csak rajtad áll, hogy döntesz a keret sorsáról. Ja. Hát szerencsére nem lett még egészséges mindenki, úgyhogy az addig jó. If I'm to stay here until my research is complete, I'd better learn to hide my true nature from the mortals. What about my thirst for blood? Éjszakai műszak. Hát ja, jobb, hogyha nem derítik ki senki, hogy egy vámpír vagyok. Vagy ha ki is deríti, szemtanúkat nem fogunk hagyni. Hát te mit keresel itt? Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but... De mondom ezt. Sorry, there's nothing here. Some of the patients won't last the night without them. Honestly, sir, I'm beside myself. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned morgue behind the hospital. A small door at the end of a narrow street. On my way then. Thank you, nurse. Be kell menni a halottas házba. Fantasztikus. Hát ezt már sok játékban megtanultam, hogyha halottas házba megyünk, ott mindig baj lesz. Tehát olyan nincs, hogy a halottas házba megyünk, aztán hé, megvan minden cucc, vehetek nyugodtan. Nem. Ez egyik filmben se, sehol, játékban se, sehol nem érvényes. Na és akkor az első áldozatom, ki is szemeltem, hát ugye beletalálkoztam elsőnek így NPC-vel szinte. Good evening, Mr. Cox. Mr. Cox. Still working at night, I see. I like that. El már tudok beszélni vele, hogy
pihentem. more alive to me, more interesting one way or another. Hát te mondod? I have found a gift from your wife. In that case, you'll be properly rewarded, Doc. Clay Cox is a man of his word. I hope that won't make me an accomplice to your future Chill. crimes. Who knows what I might do now I feel invincible again. Bolond. Na, legalább megvan a kése, öröm és boldogság. Azt mindjárt visszaszerzem tőled. Mit szólsz hozzá? Do you ever think about that poor fellow I saw you push in the water? The wound he gave me will make sure I don't forget him. Still fucking hurts. Boss had cut me good. That man was determined to murder you. You almost died. What a surprise. The first time I met him, he nearly shit himself. Fucking coward. I guess revenge gives you balls. What did he want? Revenge? I recently had to kill his brother. Poor arsehole thought it would be easy to return the favour. Maga egy szörnyeteg túl és mindenáron. Hát ugye be kell adni. Legszeresebb ezt mondanám, de inkább. Only the strongest survive, then. Survival at all costs. Is that all you think about? I'm the toughest bastard you'll ever meet, Dr. Reed. And I don't give a fuck what you think of me. Ó, de tökös legény. How is your hospitalization going, Mr. Cox? This is a shitty place with shitty staff. As long as I'm treated alright, I'll be fine. What's wrong with the Pembroke staff? That bastard you sent to bring me here, Milton, I thought he was going to break all my bones before I reached my bed. I see. Any other smart comments? The nurses aren't too ugly. Especially that foxy one, Nurse Crane. Pretty brunette, tough attitude, all like that. Egy tipikus paraszt amúgy. Ó, mindenki szar. What's wrong with the hospital? Come on, Dr. Reed. The place is a dump. Smelly, sad and dirty. But you're alive thanks to the efforts and dedication of the staff here, aren't you? What are you expecting, a medal? I thought that saving lives was just part of the job. Must be an unsatisfactory profession at this time, I'm sure. Hát nem. Nem hiába volt kitől tanulni, mert az anyja is egy ilyen fasz. How long do you think you can escape the law, Clay? I know this city like the back of my hand, Doc. I know its streets, who to pay, who to avoid, and who to bully. Ki I won't basz. get caught. Legszeresebb ezt mondanám, mert én fogom megölni, de... Legyen ez. We can't escape the consequences of our actions. The past catches up with us in the end. I ain't afraid of death. I don't hide who I am. I live my life honestly, which is more than I can say for most folks. And who are you then? I'm the leader of the Wet Boot Boys. One day I'll leave this shitty place and punch in the face all who thought I would not come back. Tehát ő a lucskos csizmájuk vezető, hát mondjuk nem hiába, hiszen ugye az anyja hozta létre ezt a klánt, úgymond. Találtam egy levelet itt a sátra közelébe. Azt mondja, elegem van a szarságodból, Clay. Mi az ördögöt csináltál, az egész átkozott Doc arról pofázik, gondolom az anyja írta. Ja. Hogyan szeretelte fel a férjem ezt az ütőt fiút? Hányszor mondtam neked, hogy számolj el 20-ig? Miért előrántod a késed? Hogyan csináljunk itt tisztességes üzleteket és hogyan várjuk engedelmességet az emberektől? Ha te egyszerűen mindenkit kinyírsz, aki az utadba kerül. Feltétlenül az elhunyt családjából más is utána eredtek a fiúk, és egyikőjük állítólag meg is esküdött, hogy megölt téged. Ma ilyen egyre haza, különös férfiakat láttam jelözni az utcákon. Ezek valamiféle kommunista milicisták, vagy ilyesmik lehetnek, akik elfoghatnak téged. Pár napra menj egy biztonságos helyre. Esetleg abba a kórházba a Whitechapelben. Tedd magad legalább egy kicsit hasznossá, és ellenőrizd, tudnánk-e valamilyen üzletet csinálni. Ha a helyzet elcsendesedett, küldök hozzád egy lucskos csizma legényt, akkor tudni fogod, hogy visszajössz, Edwina.
Most el is beszélgetek vele, hogy az anyja. Anyjával nem is beszél. Am I right to assume your wife's letter pissed you off, Clay? I was so mad, I threw away the knife she got me when we got married. Your wife gave you a knife as a wedding present. That knife has always been my lucky charm. If I'd had it in my hand when I got stabbed... Bocsánat, az a anyja volt, vagy az a felség, aki írta a levet. A lucky charm? I never would have taken you as the superstitious type. We all have our flaws, Doc. Mine's to have my weapon of choice for when the really dirty business comes around. What can you tell me about your marriage, Clay? Marriage is the sweetest cage, they say. Well, I found myself locked in one with a wild animal. You mean your wife keeps you on your toes? No, I mean we both have claws and we both love to bite. I'll leave. Jó, bolondok. Na, de hogy nézzük, akkor ezzel meg is van. Minden nyom. Már csak egy kimértség gyógyszer kell neki, aztán egyet pihenek és meg is tudom ölni. Mert érte nem lesz kár, senkivel nincsen kapcsolatban. Akkor nézzünk be ebbe a halottas házba. Került állapota egészséges. Egy halottas háznak azt mondja, hogy egészséges. Milyen az egészségügy? Hát hulla jó. Mi volt ez a hang? Aha. Van itt valami. Eléggé kísérteties hangok vannak itt. Hát akkor lefelé nem megyünk. Napot kívánok! Nincs itt senki. Kis pénz. Érdemes körülnézni azért, mert lehet, hogy ide nem is jövünk vissza többet. De semmi erekje, semmi irat. Akkor jövök fel. Aha! Egy kósza szkál. Csak 6-os szintén. Nem. Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. This key will surely grant me access to the basement. Ja, le kell menni akkor az alapsorba is. Hát... Oh! Azt hitted, hogy meglepsz, mi? A karakterem önmagától elhúzta a fegyverét. Voltam akkor... Van a közelbe. I cannot enter. Ez megzárva. Hát semmi erekje nincs itt. Balls of Mars, fortifiers. As popular as they are ineffective. But they do contain iron tartrate, and that might prove itself useful. Az ott mi volt? Volt ott valaki, de... Ez is tűnt. Kósza szkálok. These scowls feed from corpses and the husks of animals. They're not after blood. Hát attól még megölöm őket, mert ne legyenek itt útba nekem. Halott anyakönyv kivonat. Samuel Connor.
Mr. Connor's injuries don't match the report. I'd better look into this. It's locked. Most itt is van egy zárt. Használt amputáló kés. Nagyon jó. Meg van egy új fegyver. Jó, na ezeket a ládákat kinyitni, de még nem tudom. Ez csak akkor mondjuk a szájas sorka. Some sort of drug overdose, perhaps? The chest was originally opened to perform the operation. The sutures are clean, but the chest has been reopened. Multiple abrasions and scarring on the arms and legs. Old and distinctive injuries of a sailor or a fisherman. A puncture over the left lung. Possibly a chest tube insertion. Not the cleanest work, but I think it was successful. Signs of internal bleeding. So, Dr. Tippett's anesthetics were incorrectly dosed, causing the patient's death. And then he tried to operate on him again. Tippett has made an egregious error. It's time we talked. Tippett. Azt hinni az ember pedig ő a legjobb orvos. Az ott mi? John Doe. Oh, ja, még egy boss. Ah, ezt teleportálgatott. Hát ez meg is halt. These scowls can be so ferocious. I'm not sure I can defeat them without becoming stronger. To drink blood is so tempting. Hát John Doe-nak annyi. Mondjuk jó, fel voltam készülve rá. Kicsit túlságosan is. Lejöttem most a csatornába, ide. Itt találtam egy vakírást. Ez ugye fontos számunkra. Plusz ha tovább jönk itt ebbe a csatornába, találtunk egy relikviát is. Ez a rákcsálók kiirtása. Hát nem olvasom végig, ha nem gond. Finally, you've returned, Doctor. Did you find anything of value? Yes, nurse. You've worked your first miracle, Doctor. You are welcome! Now, this patient here needs immediate treatment. Duty calls. When the storm has passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. When you've finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. Betegség csökkentik a polgár vérminőségét. Patkány a kórházban. Hát akkor beszéljünk Swansea-val. Vércsábítása. A vett számításban a polgárok vére nagy mennyiségű TP-t biztosít. Tudom. De ha most minden jó alakul, akkor már... Nem, még mindig egyes szintű hipnózisomban. Még fejeztem kell, hogy ugye ezeket a többieket meg tudjam ölni. De van, a kölyöt és ki se írja már. Please, Jonathan, come in. Fascinating, is it not? In the last decade, so many mysteries have been brought to light with our microscopes. The human body, biology's penultimate frontier. The more we explore its boundaries, the less we're able to trace a clear line between life and death. You, my friend, have a foot in both countries. The view must be vertiginous. It's at least as vertiginous as chatting about vampires with you, I would say. This must be all so new to you. This area of town, the hospital, a brand new life.
How stimulating it must be. I wish I could share your enthusiasm, Dr. Swansea, but my condition defies scientific categorization. Undead? Unalive? Immortality defies logic. I cannot express my thrill at this serendipitous turn of events. The world's most eminent specialist in blood transfusions, a vampire. One might say a gift from heaven. Hát... Gyűr paradoxon vagyok. Végül is. Mindegyben mondom ezt. It may seem strange, but your words have brought me some comfort here. Forgive me. I've been an admirer of your work for a long time, and now you are so much more than a brilliant physician. And please, call me Edgar. Nincs szükség a bocsátkésre. There is no need to apologize, Edgar. You offered me sanctuary when I had none. Very well. I have a task for you, Jonathan. Something that will require all your newfound skills. Please, go on. The Pembroke only survives through the generosity of our benefactors. Unfortunately, our main donor has found herself in a bit of a bind. Now, if you could help her out... A spokesman or politician is what you need. That's not my calling. And until I come to understand what has happened to me, I require discretion. Discretion is in order, Jonathan. Lady Ashbury has recently received rather indelicate correspondence that, if revealed, would jeopardize her position. And you would like me to eradicate this threat? By the stole, of course not. I would just like you to pay her a visit. Her ladyship is certainly near the tents outside, tending the sick. You can't miss her. Look for someone impossibly delicate. Accepted. I'll see what kind of trouble Lady Ashbury is in. Jó, szóval akkor ennek az Ashburynek kell kicsit segíteni, de hogyha majd itt vagyok az irodádban, azt mondom, mit szól, hogyha ezt elvenném. Rakis Csadan a levele. Tisztelt Doktor, örömmel szolgálom az ideglen sottasáz vezetése. Rakesh Csadan. Ez az indiai ugye, aki aki meglopja a halatokat. Figyelmeztető levél. Ilyen tisztelt doktor, szerződten értes egy... Aykroyd. Még megfenyegette, öcsém. Hát veled is el kell beszélnem. Meg ilyen ritka vámpír fajták. Ez meg ugye egy relikvia. Érdemes körülnézni itt van Swansea szobájában, mert vannak iratok bőven. És akkor itt kell a jó tevővel beszélni. The flu took my dear wife, Emily. I take comfort knowing we'll soon be together again. Mr. Rainfield, that's no way to talk. You're in good hands here, and we'll be up again soon enough. Now do me a kindness and get some sleep. I'll be back round later. Your words are kind, the blessings of an angel. You're the sweet, sweet Lady of Mercy. Good evening, Dr. Reed. It's a pleasure to see you again. You seem surprised. Dr. Swansea has brought me up to speed concerning your appointment to Pembroke Hospital. You're a the lady who saved me that night, before vanishing into thin air. I remember you from the pub with Dr. Swansea. Indeed. Allow me to introduce myself formally this time. My name is Lady Ashbury. I remember you well, in spite of the brevity of our encounter. Ashbury úrnő.
Úgy érzem, nem tudom, legyen ez. Apologies. You've taken me by surprise. I'm very happy to see you. The pleasure is mine, Doctor. I hope you're more disposed to answer my questions now. You must have countless questions, but our rather urgent matter first. Swansea has explained. My cover, if you prefer, has been compromised. Inkognitó. Itt, hogyha a sárgát választjuk, akkor az annyi, hogy egyből rátérünk a tárgyra, de szerintem érdemesebb a mellék dolgokat venni, mert lehet, hogy megtudunk pár infót. Have any of the patients given you trouble? These poor souls have so little left to live for. I do my best to ease their pain. The world would be a better place if it were cared for by women like you. You make me blush. I am simply a necessary evil. Megtesz mindent, hogy jól legyen neki. Ja, mondjuk kiszívja a vérét. Ő is jól jár, meg ő is. Nem? Pardon my boldness, your ladyship, but I have questions concerning this condition we share. As a newborn, your hunger for answers is rivaled only by your thirst for blood. But the questions need wait. I'm a scientist. My trade is in the deciphering of mysteries, and I need information to feed my mind. I will gladly answer every question you have, but first, prove yourself capable of resolving my predicament without eating the culprit. Jó, hát minden részletet megbeszéltünk. Dr. Swansea has commissioned me to be your agent in this matter. You could start by explaining what's amiss. These past insufferable weeks, I've been the victim of extortion. I've made a first payment, but the blackmailer grows greedy. I must refuse his most recent demands. Tetszik, amíg közben ez a kis zene. What are your expectations? Please be precise. As the newly appointed surgeon of this hospital, you are in an excellent position to ask innocent questions and deftly learn the identity of my blackmailer. Who would be so foolish as to threaten you? A kindred spirit. Even if it were the case, and I highly doubt it, a vampire would have asked for something more valuable than money. My suspicions lean toward a patient or their family. Például az a Dorothy nővér lesz, aki nagyon rejtelmes. If we're dealing with an ordinary criminal, surely you've the means to deal with it yourself, if I may. As immortal tradition doth dictate, all fangs and hypnotic eyes ablaze, the blood would run like a river. That's what I hope to avoid. Violence has a tendency to spiral out of control. Tehát ő nem olyan túl erőszakos. Please continue. Every detail is essential. I'm your man. My embarrassment in this matter is eclipsed only by my shame at having put the hospital at risk. The threat from our anonymous scoundrel is clear. A list of dates. My visits coinciding with the dates of suspicious patient deaths due to massive blood loss. Tehát valaki úgy szerezte az egészet, hogy jó, ott volt például azon az időben, és mikor távozott, akkor gondolom leszívta valaki, és rákente, hogy ő volt. I'll take care of it. Do you know where I should start? If that was the case, I'd settle the matter myself. You could talk to our local gossip, Harriet Jones. Not a pin drops here without her hearing about it. I'll meet that woman now.
My life, as others know, is in your hands, Dr. Reed. I'm sure of your discretion, but I do fear your powers of persuasion will be put to the test. When this is resolved, I'll be your obligé. I'll answer all questions in regards of your condition. Jó. Akkor beszélni kell a pletykafészekkel. Nem tudom, én amúgy hiszek neki, tehát ez egész nem kérne meg erre szerintem, hogyha tényleg ő lenne, ő tette volna ezt az egészet. És akkor most be lehet ide jönni? Eddig nem lehetett ide bejönni. Harriet. Mert még nem találkoztam. Szapó. Csak rejtegetsz itt valamit? Semmit. Ó, ezt ki lehet nyitni. Lomat egy kis csomag. És valami. Na, mit tudsz mondani, Miss Pletykafészek? What is this? Who are you? Get out of my room. There's no need for alarm, madam. I'm Dr. Reed, the new surgeon. Preposterous. Dr. Reed, you say? I don't want some bumbling intern. Where's Dr. Swansea? Csend. Please, calm down, madam. I assure you that I am highly qualified. I'm just back from war duty. How brave. Threatening an old defenseless woman. You know how long I've been a patient here? You've picked the wrong fight. I'm Harriet Jones. Harriet Jones? Indeed. I've been meaning to have a chat with you. You know what goes on here better than any other patient, I gather. Oh, better than any patient, nurse or doctor. I've seen so many vile undertakings. I heard there have been some despicable goings-on. Was there a case of blackmail? Blackmail? Wait. You're investigating something. This isn't a social call. One of those incompetent cunts slit a poor salt's vein. És tudja az öreg lány. If I didn't know better, Miss Jones, I'd be inclined to say you enjoy this type of idle gossip. God's honest truth, Doctor. It's just the way it is here. Most of these bitches would let you freeze to death before getting you a blanket. You seem to know more about the goings-on here than anyone else. Beware, Miss Jones, in case suspicion should fall on you. That's it. Blame the old and infirm. I see those little bitches' greedy little eyes. Just waiting for me to pop off they are. I assure you, madam, this is not an investigation into a possible medical error. Debauchery, then? Nurses Crane, Hawkins, Brannigans, whores, all of them. They can't keep their legs shut. I've seen them scratching slutty sores. Really? Well, if you have irrefutable proof, I'll not have the staff behaving in such a manner here. This is your business, Doctor, not mine. But I swear one of the nurses is cavorting with some man on hospital hours. Thank you for your time, Miss Jones. You've given me something to go on. See you on the next round. Pippa Hawkins, hát... ja, amúgy egyértelmű, hiszen most megnézzük a nővérek közül, szerintem Pippa Hawkins a... The patients and staff might know something. I'll start my investigation with them. Szerintem úgyis Pippa Hawkins lesz, még hogyha bármelyiket is kikérdezem. What can you tell me about the strange man visiting one of the nurses during her shift? Let me guess. You spoke with that old shrew, Harriet Jones. Do not pay attention to her, Doctor. She's full of fanciful tales. Vagy csak az igazat mondja, és akkor fél elmondani, fél lebukik. No matter how you feel about her, Miss Jones deserves our help.
Who says I don't care for her? Hate is what keeps that old crone alive. She could have been telling the truth about the mysterious man. That old witch will end up in hell soon enough. Who cares if a nurse finds some happiness where she can? Goodbye. Jó van. Hát ő mondjuk egyértelműen, hogy szétteszi a lábát bárkinek, aki hajlandó egy kicsit fizetni, meg előléptetni. Ki tudja, lehet, hogy már megjárta az összes orvost. Have you seen a strange man visiting any of the nurses here? I've never heard of such a thing, Doctor. Goodbye, nurse. Nem látott semmit. Jó, közben ugye beszélgettem bele Tipecről, hogy tud-e róla, hogy megölt egy embert. De hogy tud, igen, csak nem akarta elmondani senkinek, mert kirúgták volna. Az ilyen helyzetben meg ugye kell az orvos. Tehát hallgató húzás. És meg kell keresni Dorothy Crane-t, hát. You're sure you don't come back with me? Nah, I have to see someone at the hospital. Be careful. You look so bad they may keep you as a patient. Fuck 'em. I don't like hospitals or doctors. Well then, when you go back to Whitechapel, you may find this useful. What is it? A pass for a free medical exam by the best nurse available. Just read it. I don't read well, but thank you, I guess. Dirty Butch. Na és akkor követnem kéne, gondolom. Azt mondja, ez a Poplár csatorna. He's locked the door behind him. I need to find another way to follow him. Jó, hát... Ó, valami történt vele. Szerintem a zombik, vagy mik azok, vámpírok megmasszírozták egy kicsit. This man has been savagely attacked and dragged to the floor. Hát ja. De igazából szerintem csak kifolyt... tudom már mi volt. Hát... éppen megéhezett, mert azért sok lépcső volt. És kedvet álmodt egy kis lekváros kenyérre. És elkezdte kenni a kenyeret. És hirtelen észrevett valakit, és a dömbelésétől elértette az üveget, és kifolyt a dzsem. Rejtélyébb megoldva. Kész. Most már legalább így ki tudom nyitni ezt az ajtót. Jó. Mi vagy te? Csak 8-as szintű. Kósza szkál. Hát csak itt szkálok vannak, ennyi. Motoszkálnak. A sárkány kiüzetése új relikviát találtam itt. Ezen a részen, hát az a baj, térképen meg ilyesmi hiába mutatnám meg. Sárkány kiüzetése. Ez minek számít? Ja, ez. Szent Pál stólája, testvérség. Nem baj, ezeket nem olvasom végig. Megnyitottam, aki akarja olvassa. És ott is van a pali. Befogták a szkálok. Jövök, srác, megmentelek. Tessék, 500 lesz.
Csávó az csak bőg. Meg vagy? Kalapodot hova hagytad? Nem, nekem adod. Nekem sem kalapom, de azért a tiéd jobban tetszik. Are you injured, sir? Help me get out of here. I need to get out. I'm Dr. Reed, and I'd be glad to help you, but you must calm down first. Please, take a deep breath and tell me your name. Okay. Okay, I'm Oswald Thatcher. Please, I need to get out. All right, Mr. Thatcher, you're safe now. Do you think you can reach the street by yourself? Yes. Yes, I do. Good. Now leave this place and enjoy the cool night air. It's quite invigorating. I'm sure you'll feel better if you do. Oswald Thatcher. Csak fejfájás van. Elveszítve? Mi van? Ez kész tartozik. Jöjj ide. Hát, gondolom majd lesz valahol. Itt vártam a relikviát, de vagy érzésem, hogy itt egy boss fight lesz. Sőt, tuti. Csatorna szörny. Ez egy vérfarkas. Vagy legalábbis az akar lenni. Megkassal lereket. Jó, kösz a véred. Vízben gazdag bérminta. Na sokat bírt ahhoz képest, hogy még ennyire feladta fejlő. Not a lot to check, but I should anyway. Crane nővér kuponja. Ha beteg, ha nincs pénze, bárki legyen is, bárhonnan is jött, jöjjön el Dorothyhoz. Segítséges, semmi trükk, semmi költség, semmi kérdés, csak keresse fel Darius Petrescu házát, és mutassa fel ezt a kupont. Darius Petrescu. Some voucher for a free check-up in Whitechapel. What is Nurse Crane up to? I really must find her. Jó. Crane nővér kuponja. És akkor el kell menni ez a Petrescuhoz. Na. És most mondanám, hogy erről szerencsére tudok. Ehhez a Petrescuhoz csak akkor menjünk el, hogyha mindent is megcsináltunk, amit tudunk jelenleg. Na mi a húgyos? Itt az ideje, hogy meghallj, mert most pihentem még egyet, úgyhogy azért is vagyok már 13-as, a láncsát fejeztettem. Egy kicsit a staminát, azt hiszem. Ja, valami staminát fejeztem, meg az ilyen passzívokat. És szerettem meg a harapást. Tehát az a jó a harapást, hogyha valaki rányomom ugye, akkor az nem is tud elne védekezni. Jó az a harapás, és ugye életerőt is jól tettek vissza vele. Szóval ja, pihentem egyet, hogy az a csáva is tudja beszélni, akit most megmentettem, meg is tudja ölni ezt a húgyost. Mi a helyzet, öcskös? Hey, Doc! Szevasz! Jó, gyere csak szépen bele, öcskös. Vagy sőt, mondjuk szerintem ott se vennének észre, de mindegy. Inkább gyere, menjünk távolabb, jó? Mit szólsz hozzá? Ez hol megy ott? Ugye... hogy van egy adott hely, amire kell vinnem mindig. És te ki vagy? Már innen nem zavar, hogy...
francba. Jó, menjél oda be, majd beszélj, nem tudom ki vagy te, de... Szemtanút nem hagyhattunk. És visszahozom ide, hol... Doktor! Doktor! Lesz neked free hug, mit szólsz hozzá? Doktor! Killed, extorted, stole. Now I die. Fuck it. I'll live the way I wanted. Nagyon jó. Tettét következményeit. Hát aztán. Érte nem kár. Tetteim következményeit. Hát... jó, milyen következményem? It's locked, all right. De ez ki volt ez a pali? Ja, ez volt Oswald Thatcher, nem? Hello again, Mr. Thatcher. Do you... Yes, this neighborhood may stink of dog shit and reek of piss, but to me it smells like the purest mountain air. Legtisztább hegyi levegőn. Mr. Thatcher, do you have a job? No. Since I came back from the war, I spent most of my time and energy just trying to forget. I understand what you mean. I was a soldier too. No. Nobody can truly understand what I've gone through. Why were you locked in that sewer? What happened? I went by the canal after an argument with a friend. Got chased by these fucking wankers and had to barricade myself in, despite my claustrophobia. Tell me about your claustrophobia. Has anyone given you an official diagnosis? That's what the bloody doctor said. But I don't want to go to a hospital to get checked again. I'll deal with it my own way. Why did you run? What was the reason for your argument? Newton wanted me to go to a hospital, but I can't stand being closed in. Makes me feel like I'm suffocating. Hát pedig csak a jót akartam neked. Oswald, why did you not go to the Pembroke Hospital to seek medical help? I don't trust doctors. All they care about is their careers and processes. I won't be locked in any room again by anyone. Your fear of being trapped is not going to go away by itself. You need professional help. I've seen enough butchers in white coats to last a lifetime. Hospitals reek of chemicals and death. What I need is fresh air. Do you want to talk about why you have this fear of being enclosed, Mr. Thatcher? No, I really don't. An irrational fear like yours is usually rooted in a specific event. Perhaps it would help to talk about it. Well, Doctor, take a guess then, if you're so interested in my case. Katonai bűntudat. As a soldier, you're expected to kill the enemy to survive. Guilt is a powerful emotion and could lead to feelings of suffocation and oppression. My God, you're so wrong. Believe me, I would kill if it happened again. Violence is part of who I am. Nyom elveszítve. Oswald Thatcher. Basszus. Jaj, koroszra nyomtam rá. Akkor ő a haverja. Newton Blight. Oswald and I recently returned from the war. Why do you stay here now that Mr. Thatcher's back? It's complicated. Since the war, Oswald's been really nervous with the idea of entering any hospital. Me, I've got my own issues. Can you speak about them? Rats, sir. Even seeing one, they turn me. Just want to run. It's that fear that stopped me from going after Oswald when he left. Fél a patkányoktól azt. Emiatt nem képes volt bemenni a csatornába. What can you tell me about the war, Mr. Blight? If you want to speak about it, of course. War was... Well, you know, sir. The stench of death everywhere. Your mates lying bleeding in the mud. Just praying to make it through and get home.
Bloody nightmare. Did you know Oswald Thatcher before the war? No. We met in the battlefield. I think we were in the same boat to France. We've stuck together ever since. I fought in France too. I served as a field surgeon, but it was not uncommon to repel an assault, especially at night. Yeah. The first time I was wounded, I had to protect the infirmary from hostiles. Twice. Akkor is egy jó katona. You are always welcome at the Pembroke Hospital. As a former officer, I'll be honored to welcome a fellow veteran. I'm not giving up on bringing Oswald back to the hospital. I just need to convince him that he needs some help. Perhaps he needs to reach that decision by himself. What caused your phobia of rats, Newton? It happened last year following an artillery attack. I was trapped for 2 days in a hole under 2 dead soldiers. And there were rats. Go on. It started eating me as soon as I dozed. Gnawing at my ears, my fingers, lips. Couldn't move. Couldn't call for help. I see. No, you don't. You have no idea what it is to wake up buried under bodies. Fucking vermin eating your flesh. Oswald. He found me and saved me. Csúr. Goodbye. Hát jó. Az a baj, hogy tényleg így elbuktam 2 nyomot is róluk. Hát ez gáz. Úgy szerintem azt kellett volna mondanom, hogy a gyerekkoráról kapcsolatban. Meg ezt is meg kell gyógyítanom, kell még neki egy fejfájás. Jó, és akkor most kéne megfigyelni valahogy. Csak hogy? Aha, innen. Sometimes you act like a real jerk, you know that? Come on, Ozzy, don't be like that. What? Like what? Like someone who felt betrayed by the man he loves? Did you ever even try to find me? Rescue me? You know it's not like Jaj, ne! I wanted to. I was so afraid to leave the hospital, not to be seen with you. We survived this shit together. That's all that matters. I know you did your best. Gay! I saw you jacking off, you treacherous twat! Fuck the wall, right? And fuck them all. Fuck the wall. Fuck them all. Fúj, ezt inkább ne láttam volna. Ezt inkább ne láttam volna. Basszus. Mindjárt hozom a Cloroxot a szemembe. Jaj, mi van, buzikám? Tell me about your true feelings for Newton. I love him. I'm not ashamed to say it. He's the best thing that ever happened to me. I can't imagine life without him. Why should you be ashamed? I'm not, I said. Newton sees it differently. I admire your honesty. It takes courage to stand up to society. The world needs people like you to create change. Courage is what we needed in the trenches, looking death in the face every day. I speak plain. I speak my mind. Have you always been this straightforward? All I know is, before you saved me by the sewer, my only regret was I wouldn't be able to hold or kiss Newton again. I love him, that's all. Azt meg is ott hagyott téged, mert félt a patkányoktól. Ez a nagy szerelem. Hát, ha te mondod. És vedd mi a helyzet, Dick Esman? Hello again. Good evening. How do you feel about Oswald Thatcher? You are more than friends, aren't you? I love him. I love Oswald. We knew we wouldn't survive the war. What frightens you? If people find out. Én nem fog mondani semmit. I won't say a word, Mr. Blight.
Your secret is safe with me. I fought for my country and I survived. I saw my comrades die. And now society tells me I'm a... Goodbye, Mr. Nem baj, hát az ő dolguk, én nem szólok bele. Nem akarják nyilvánosságra hozni, akkor nem hozzák. Viszont... Hát jó, meg lett a nyomuk. De az Oswaldról amúgy még azt lett volna, hogy élve eltemették a háborúba. Hát mondhatni, így jól összeálltak. Már mindkettőnek tényleg jó szar sorsa volt. Az egyiket megfogták a patkányok élve, ezt meg eltemették, hát... Ja. Szar sorsuk volt, és így összehozta a sorsüket, hát vegye fene. Mondjuk az Oswaldot meg tudnám ölni már most, de... Ugye Newtonnak feltűnne ez. Hétszerre kell majd végeznem velük. Hát, na, most nem azért, mert melegek, de megmondtam a játék elején, mindenkit megölök. Nem fog kivitelezni sajnos. Értem akkor most ide Whitechapel-be, és itt kell beszélnem. Ez a Darius Petrescu-val. De mint mondtam, hogy előtte csináljunk meg mindent, amit csak tudunk. Hát az a baj, hogy itt is pihentem egyet, és nem jött helyre ez a sálas ügy, amiről beszéltem, ugye, hogy sajnos ez nekem bebugolt. Itt is buktam nyomot. Úgyhogy ezt a sálas kült megcsinálom. Na Söcskös, mit szólsz hozzá, hogy most úgyis meggyógyítottalak? Mr. Bates. Evening. Érted, nem lesz kár. És vagy rossz mondani valóm. Megszívtad. Nézd mélyen a tenyerembe, kövess engem a fellegekbe, elvezetlek oda sarokra. Doktor, és a doktor megvizsgálja a pulzusodat. Was I that evil to deserve such punishment? My only regret is that no one will mourn me, for I have never been loved. Viselj fogja tetteit következményét. Még le is húgyozlak, öcsém, mit szólsz? Így erőszakoljál meg embereket, meg hajtsál be pénzt. Szerintem mindent megcsináltam előtte, hogy csak tudtam. What do you want? Leave me alone. Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I'm looking for Nurse Dorothy Crane. There is no Dorothy Crane here. Now goodbye. I'm afraid this medical leaflet says the opposite, sir. Really? Well, I'm afraid I'm going to close this door right now. Go bother someone else, Mr. Doctor. To enter that house, I must discover who this man really is. Maybe I could start by observing what he's up to. Nézzük a Darius Petrescu tevékenységét. Aha, már lehet. Már van ilyen érzéke. Amikor majd meg lehet nézni. Szedtem mindjárt. Aha. És ott is van a Dorothy. A strange man was at the door with the pass for our medical facility. I refused him entry. Darius, how could you know he didn't need our help? His clothes were too finely tailored to be for Whitechapel. Perhaps just a friend of that stray poet who is always about. Richard Nithercott? No, not of the same cloth, this man. I suspect some machination from that journalist.
Clayton Darby. Is he still asking questions? Yes. I saw him drifting around St. Mary's Church. I swear he is tracking me just downwind. I must talk to that journalist or the poet. They must know about Darius. Nearby the church they just mentioned. I heard you're investigating an underground medical dispensary in Whitechapel. What do you know about it? Not much, I'm afraid. They are wary of strangers, and I'm not really an acquaintance of theirs. Why do you care? Egy nővér részt vesz a cselszörésben. Hát szerintem ezt elmondom neki, az kész. I'm afraid one of the nurses from the Pembroke Hospital may be involved with unsavory activities. Ah, could it be Dorothy Crane? Without a doubt, you are a damn fine journalist, Mr. Darby. What do you know of her accomplice, a man named Darius? I don't know much about the man. He's very cautious, never goes out, doesn't seem to have any friends or family. He has no relatives at all? No, except for that strange man, a poet named Richard Nethercott, who sometimes comes by. Darius would never let him in. Where can I find this Mr. Nethercott? He spends most of his time lurking around Whitechapel, talking to himself or declaring verses. These days, you can usually find him behind the church. He never goes out? No. A few days ago, he unexpectedly did. I followed him, but it was just a ruse to keep me away from his house. Really? How do you know? He went to the nearest mailbox, but just before posting his letter, he ripped it up and threw it away. Awesome. Goodbye. Sose hagyja a házat. May I ask you a few questions about the district? Extraordinary part of town, is it not? I'll be glad to. I'm looking for Dorothy Crane, a nurse who lives in this vicinity. Dorothy Crane. Oh, I love the name. The Crane of Whitechapel. Ez meg szerelmes csaj. But sorry, no, never heard of her. Persze, komoly. What can you tell me about an old man called Darius? Darius Petrescu? Yes, I know him. At first I thought he was only a small publisher. I invited him to publish my work, but his reaction was pretty clear. Not interested in your talent? Darius is an old political activist who takes delight in printing tracts and lampoons. Those communist activities only require mediocre writing skills. Jó, aztán nagyjából... Mi kell még? Keresd a postálatot és a levelet. És hol az a postaláda? Itt egy szemetes ládában volt. Legkedvesebb szeretett gyermekem, nagyon sajnálom, hogy már hónapok óta nem hallottatok felőlem. A helyzet Londonban nagyon bonyolult. Tudom, hogy önzőnek hangzik és butaság, amikor ti gyermekeim mindig egy háború sújtott országban éltek, de itt Angliában is egy háború zajlik. Egy háború a nyomor és az igazságtalanság ellen, egy háború, amiben szeretnék küzdeni. Előreadott korom ellenére is. Ezért írok nektek. Nem térek vissza Romániába, ez valószínűleg azt jelenti, hogy már nem találok titeket, mielőtt meghalok. Ne legyetek szomorúak, drágáim, most már felnőttek vagytok és saját gyermekeitek vannak. Ismerjétek, hogy néha áldozatokat kell hozni, hogy jobbá tegyük ezt a világot. Ezt kell most tennem, hogy még egyszer hasznosnak érezzem magam, hosszú és boldog életet kívánok nektek, csókoljátok meg helyettem is az unokáimat, és emlékezzetek, hogy az apátok szeret titeket ebbe a hideg, sáros országból. Örökké szerető apátok leszek, Darius Petrescu. The content of Darius' letter to his children could give me more leverage to enter. Darius is a bit less of a mystery now. It should not be that difficult to incite him to let me in. Ja. Én megfenyegettem, hogy elraboltam a gyerekeit, és akkor nálam vannak, ha nem enged be. Majd közben itt néztem, hogy ez a csávó az, vagy mi az a néma csaj, ez itt a virágokba itt elrejteget dolgokat. Ingyenes orvosi
Én mindenféle ilyen cetliket rejteget ezekbe a csokrokba. Dun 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 dun. Little pig, let me in. Mr. Petrescu, just 1 minute, please. You again. Go away. Hipnózis 2, hát... Sir, wait. Stop this nonsense. I know Nurse Crane is here. Shall we speak man to man, you and I? All right. Speak up. Don't you see we're on the same side? We fight to help the poor, sick, and abandoned. I'm nothing like you, Mr. Doctor. Yes, you are. You too believe in providing medical care without charge. You know what we have to sacrifice to make the world a better place. I have to admit your words have conviction. All right, I'll let you see Dorothea. Hát nem kell sokáig győzködnöm az öreget. Nem kell sokáig győzködnöm. Na, lássuk, miket találtok itt. Egy kis pénz egyből. Nem vagy, hogy lenyomom a pénzed? If you want to talk to Dorothea... We've not been formally introduced. I am Darius Petrescu. I'm here to keep snitches and spies. So Dorothy's real name is not Crane? Like myself and many people in this area. She seems important. More than you can imagine. Tell me everything you know about Camellia, the mute florist. I do not believe in the afterlife, Doctor, but I'm almost Who is she, really? Do you know where she's from? She's not from around here, that's all we know. Camellia is not even her name. It's her favorite flower. You say she has no close family? Well, there's that awful poet who constantly follows her around like a lost puppy. A good man for sure, but a very poor writer. Are you not worried for her safety? She is as brave as she is tough, and clever too. If only I had met her when I was younger. Are you in love with Camellia, Mr. Petrescu? Don't be stupid. If I had met her when I was younger, we could have won our revolution. Tell me... I do not believe... Did you refuse to publish Richard Nethercott's previous works, Darius? Yes. His manuscript is as pompous as he is starched. Now there's a man who loves the sound of his own voice. You could have told him so. As a great writer recently said, politeness is the most acceptable hypocrisy. Végül igaza van. I do not... Do you have any family left, Mr. Petrescu? Children or grandchildren? Who knows? I have abandoned my people for so long, they might as well be dead. As dead as I am for them, I suppose. Nem áll hozzá valami pozitív, hogy bármikor is láthatná őket. Don't be embarrassed, sir. If you must know, my own father disappeared many years ago, and I forgave him. It's quite awkward to talk about our family. This war won't last. No. I have thoughts. How did you meet Nurse Crane, Darius? Why does she trust you? I'm her oldest friend in England. Dorothy... You mean occupied Romania, don't you? Really? I know you fought for your country when it was occupied, Darius. Tell me more about it. I know my days are numbered, and I know I won't see my homeland again. But I fought for Romania all my life, and I will until my last breath. But Romania escaped the grasp of the Austro-Hungarian Empire. It's a free country again. It is not the country I fought for.
My homeland is not appeased, Doctor. But I still see a dark future ahead for my people. Hát ez még mindig azt hiszi, hogy háború van. Tell me, I do not... Jó, hát akkor így tudod mondani. Utána mindent meg is tudtunk róla. Jó, nyomban megvan minden. Ugye tüdőgyulladása van, de igen súlyos. Hát majd gyógyítjuk, aztán őt is megöljük. Na, akkor beszéljünk a nővérrel. Ezt ki lehet nyitni? Ja. És már legalább így szabad az út. Nem kell az ő engedélye, hogy bejöjjek. És akkor itt mindenféle beteget ápol, vagy kísérletezik, hogy mit csinál az a nő. Eléggé betegeknek tűnnek. És mi ez a kísérteties zene? Nem vagyok itt. Rossz van. Még ilyen nőt. Mindjárt jövök, csak felszedek mindent. Ugye nem baj. what do we have here, nurse? Patient Razvan Vasily, high fever running on 3 days. Complaints of dizziness, muscle aches and head pain, diagnosed with influenza. Treatment? Aspirin and salicin for the fever and discomfort, liquids for dehydration, but he's having trouble keeping even water down. Thank you, nurse. Anything else I should know? He did lose consciousness this morning, but he's never had convulsions like these. He's not convulsing, he's choking. He's not getting any air. Scalpel! Hand me that scalpel! What can I do, Doctor? It's too dangerous to operate with these convulsions. Sedative, nurse. Do we have any anesthetics? I'm sorry, Doctor, none at all. I need to perform a tracheostomy. Short pipe. That rubber tube will do. We're going to cut a passage for air through the neck. Yes, Doctor. He's breathing again, but he's coughing up blood. Internal hemorrhaging. I need to make another incision into the chest cavity to drain the fluids from the lung. Prepare another tube. A thoracostomy? Doctor, we've nothing to fight the infection. We need an aseptic environment. Don't question me, nurse. I need a drain. Now. Yes, Doctor. Azért csak én vagyok a doktor, jobban értek hozzá. He's still bleeding, Doctor. I'm losing his pulse. The drain must have punctured the intercostal artery. There's too much blood. Are you all right, Doctor? I can't see. I must first suture the artery. Find the wound. The source of the blood. Needle and thread, Doctor. Good. The stitches are holding. How's he doing? We're losing him. We've lost his pulse. He's dying, Doctor.
Epinefrint azonnal. Nem tudom. Legyen szívmasszázs. Cardiac massage, now. Cardiac? What? Are you making this up as you go along? Hát ezt elveszítettük. We've lost the pulse. He's gone, Doctor. Yes. We did everything we could. Truly? Everything you could? Is that how you'll report this in your log? Is this how the war went? Piling up one poor corpse beside the next? This was not an influenza-induced seizure. I've never seen symptoms like these on the continent. Neither have I. But the previous symptoms leading up to this attack were the same, indistinguishable from the epidemic. No. There was something more vile in these reactions. Something primitive. There have been numerous reports of mental breakdowns caused by the fever that accompanies the flu itself, Doctor. Yes, but... I'd best take some samples of the blood for analysis. Lehet, hogy ezt így is úgy elvesztettem volna. Hiába mondok bármit. I doubt you're here to test my bedside manners. I suspect it was more than intuition alone that led you to us. So, how might I be of service, Dr. Reed? Ajaj. Your heart might be in the right place, but you can't carry on with this blackmail. For God's sake, Dorothy, it's extortion. It's a serious crime. Doctor, you think your warnings scare me? I've stolen and plied, blackmailed and lied, but what else am I to do? I'm all these people have. But why Lady Ashbury? Why her of all people? She's pristine and proper, all right. But that she-wolf in sheep's clothing murders the poor for sport. I have her where she belongs, and I'll milk her for all she's got. Azt kapja, amit... De... Isten döntesz a sorsa felett, hogy ezt kapja, amit ő, de hát bántja a szegényeket. Ja, ki tudja, hogy azok a szegények mondjuk nem fertőzettek voltak, és mondjuk megakadályozza, hogy terjedjen az a fertőzés, de mindegy. Dr. Swansea is a sensible and honest man. He wouldn't have refused your friend's care at Pembroke. It's easy for you to say, Doctor. These people cannot go to the police, nor to the hospital. They don't even speak English. They depend on me for everything. So, the end justifies the means. Is that your defense? I know you're kind, Doctor. Just another fine-heeled, silver-spooned gentleman who was given the world on a platter. You know nothing of poverty. Nothing of the shame, the hunger, the loneliness. You've convinced me of the sincerity of your actions and their noble justifications. But all the same, blackmail is a crime, and it will stop, Nurse Crane. So, are you going to turn me over to the authorities? Bűvölet elfejted az egészet. Megkigyelzen a szemet vagyok. Ugye 3 lehetőségünk van. Ha elbűvöljük, akkor zombi lesz, és jóval nehezebb lesz megölni, meg kevesebb XP-s jár érte. Ha megkegyelem ezeket neki, akkor egy árus lesz, de nem árul majd olyan jó cuccokat, amik nekem kéne. Ez mondjuk akkor jó, hogyha a jó útat választom, szerintem. De hát én ugye most gonosz vagyok, ezért most még egy könyvessek neki. Nurse Crane, there is no question that the work you've done here is extraordinary, but this dispensary is incapable of coping with the outbreak.
It's only a question of days before the situation at hand will overwhelm us. I cannot allow it. It's my duty to put an end to this immediately. I'm not ashamed. I did what was right. For in the end, I saved lives and you took them. But we had so much in common, Doctor. Don't you see that? Hipnózis szint. Kis kulcs. Hát sajnálom, de... ez volt a kis kulcs, és egy orvosi kupon. De ugye az, amit így szorgatott, és úgy lehetett eljönni hozzá. Na, de viszont... Na jó. Priven újonc. Hát ti mit kestek itt? Hogy ezek meg ide betörtek? Privenék. Fasza. Még legalább ezekre felkészültem. De akkor az öregnek is így vége, mi? Csak az öreget meg is nézem, hogy megvan-e, hogy be se lehet menni. Hello, Mr. Petrescu. Hello, Dr. Reed. Tőletszik, lehet beszélni az öreggel. Akkor neki fel se tűnt, hogy mi van. Végülis, hogyha megnézzük, ja, Dorothy Crane-t megöltem, vagy azt vérom, hogy mikor így megölöm, azt írja, hogy magadhoz öleltem. Hát én mindenkit megölök, ilyen barátságos típus vagyok, nem? Úgyhogy, ja. Darius meg kéne gyógyítani, és azután megölni. De olyan nem is hallottam, hogy megöltem. Ez a baj, hogy Dorothit is elbasztam. Nem vettem észre, hogy itt van egy levél. Itt, ahogy megyünk fel, pont ez a kis szekrényen volt egy levél. Még hozzá ez levél Crane nővérnek. Ez egy újabb nyom lett volna, meg lett volna a harmadik nyom Dorothyval. Ha megnézzük, ugye megöltem, és adott nekem 2400 XP-t. Meg lett volna mit 3 nyom, akkor 3000 XP-t adott volna. Úgyhogy ez 600 XP bokó. Sajnos. Na és itt ahogy jöttem, hát a temetőt le van zárva, meg más út nincsen, úgyhogy csak el tudok jönni. Ez mi volt? Itt egy emberi vért. Találtam. Vince Sheen és Toby Sheen. Aha. És van már egy ultimate képességem, akkor meglátjuk, mit tud ez. Hát ennek annyi. Hát... jó kis boss fight volt, de... az a baj, szerintem túlságosan feltápoltam magam erre. A zené azt tetszik.
De ez elég easy volt. Mondjuk, jó, nem panaszkodok, tényleg így, hogy kifulloztam ma ugyan magam a mellékültésekből. Ha nem készültem volna fel, akkor lehet, hogy jobban megizasztottak volna. Na és még mielőtt beszélek Ashbury úrnővel, itt kórházban is megölök már két áldozatot. Hát ugye Clay Cox volt az első, most azután Cadogan Bates, Dorothy, és akkor most kiszemeltem magamnak a párost, Vampyrágit is, az éget arcut. Legalább nem fog fájni neki tovább az arca, de természetesen esetleg Vampyrágival fogom kezdeni. Úgyhogy hey haver, mit szólsz? Én igazából egy vámpír vagyok, úgyhogy... Úgyhogy megyünk elbeszélgetni egy kicsit. Merre kéne menni? Erre. Nyugi van, mindjárt visszahozom. Why kill me, brother? We could have ruled this land together and forever. Kis kulcs. És ez a kis kulccsal tudjuk amúgy az lezárt szekrényeket kinyitni. Tehát csak így fogjuk tudni kinyitni a szekrényeket se másképpen. Hát... Vagy rossz hírem, Vampyrági. Mégse volt a igazi vámpír. És most se lesz az. Nem baj. Good evening, Mr. Evening. Jön most a haverod is. Erre kéne menni. Erre. Hát elviszem ugyanoda. Jó, én nem viszem sehova, csak elbeszélgetünk. És csak itt van a barátnőd is. De hol tűnt a holttest? Na mindegy. This is how it ends. Farewell, my life, you betrayed me, God. Remekül álltál. De hogy hol tűnt annak a holtteste? Hát, hogy tényleg vámpír volt? Tűn, tűn, tűn. Még a zene is alatta. Hát, hogy igazából tényleg egy vámpír volt. És csak tette. És mint hogy majd Mónika show-ból komolyan fejezze a zenével alatta. Úgyhogy még itt pácienstől búcsúztunk. Hát szépen majd halnak a többiek is, hogy... Tehát, hogy ugye ezt a hipnózis szintet csak úgy fogjuk tudni növelni, hogyha a fő kolompos töljük meg. Tehát Swansea, Shenhamptont és innen megy a vezetőt. És úgy lesz az 5-ös szint a max. Úgyhogy... Ja, elkezdenek hullatni az emberek. Ez van. Hogyha rossz utat választottam, ugye sajnos. Ja, nővel nem tűnt fel, ugye, hogy két ember hiányzik. Jó, szerintem se. Úgyhogy innen fogom folytatni majd a következő részben, azzal, hogy valószínűleg még több ember kell ezt majd ölnöm. Előbb-utóbb kipotyog mindenki.
ezt az utat választottam. Ezt a napot úgy akartam, minden álmot, minden képet, minden arcot, minden szépet. Ez van. Úgyhogy akinek tetszett a videó, azon találkozunk a folytatásban. Addig is, sziasztok!